Na, közeleg a matek érettségi, és érzed, ahogy gyűlik a stressz? Hidd el, nem vagy egyedül. De nyugi, most lerántjuk a leplet a vizsga rejtett kis trükkjeiről, és megmutatjuk, hogyan szerezhetsz könnyedén pontokat, pont ott, ahol a legkevésbé számítanál rá. Ugye ismerős az az érzés, amikor meglátsz egy oldalas szöveges feladatot, és már előre a hidegráz, vagy amikor a függvények és a geométria úgy tűnik, mintha egy teljesen idegen nyelven lennének. Na, ha ez megvan, akkor ez most pont neked szól. Teljesen normális, ha így érzel, de van egy szuper hírem, a megoldás sokkal egyszerűbb, mint gondolnád. Az van, hogy az érettségi előtti nagy hajrában lényegében két út áll előtted. Az egyik a totális pánik és a kapkodás útja, tudod, amikor csak össze-vissza oldasz meg feladatokat és reménykedsz a legjobbakban. A másik viszont a tudatos, okos stratégiáé. Na, mi ma ezen a második úton fogunk végigmenni. Rendben, vágjunk is bele! Az egésznek a lényege az, hogy az érettségi tele van rejtett, szinte ajándékpontokkal. Most pedig pontosan azt fogjuk megnézni, hogyan ismert fel és gyűjts be ezeket a titkos, de annál értékesebb pontokat. És akkor jöjjön is az első nagy titok, a matek érettségi egyben pszichológiai hadviselés is. A feladatsorok készítői imádják a hosszú, félelmetesnek tűnő szövegeket, mert ezekkel akarnak elbizonytalanítani. De tudod mit? A valóság az, hogy minél hosszabb egy feladat, annál valószínűbb, hogy a megoldása pofon egyszerű. Ez igazából csak egy teszt. Hagyod, hogy megijesszenek, vagy átlátsz a szitán? Oké, nézzük az első stratégiát, ami a függvények világába viszel minket. Tudom, sokan félnek ettől a témakörtől, pedig a vizsgán nagyon gyakran csak egy egyszerűbb feladatot rejtenek el egy bonyolultnak tűnő függvény mögé. Ez csak egy álca. Kezdjük is egy alapfogalommal, amin rengeteg pont múlhat, pedig valójában őrülten egyszerű. Ez a zérushely. Ne hagyd, hogy a neve megzavarjon. Ez szó szerint csak annyit jelent, hogy meg kell találnod azt a pontot, ahol a függvény értéke 0. Ennyi. Tényleg. És itt jön a nagy aha pillanat. Amikor egy feladat zérus helyet kérdez, az agyad talán automatikusan valami bonyolult függvényelemzésre gondol. Állj! A valóságban mindössze egyetlen dolgod van, megoldani egy egyszerű egyenletet. Fogod a függvényt, egyenlővé teszed nullával, és kész. Itt egy tökéletes példa erre. Látod ezt a függvényt? Ha a zérus helyeit keresed, akkor mit is csinálsz valójában? Semmi mást, mint megoldod az x négyzet mínusz 5x plusz 6 egyenlő 0 egyenletet. Ez egy sima, másodfokú egyenlet, amit a számológéped is egy pillanat alatt megold neked. A bonyolultnak tűnő függvényelemzés csak egy álruha volt. Rendben, haladjunk tovább a második stratégiára, ami a geometria. És itt most jönnek az igazán jó hírek, hála a tantervi változásoknak. Hidd el, sokkal, de sokkal könnyebb dolgod lesz, mint azoknak, akik pár évvel ezelőtt érettségiztek. A helyzet az, hogy a NAT 2020-as változásoknak az egyik legnagyobb nyertese, legalábbis diák szemszögből, a koordinátageometria lett. Az egész témakör annyira leegyszerűsödött, hogy ez neked egy csomó könnyen bezsebelhető pontot jelenthet. És hogy mitől lélegezhetsz fel ennyire? Hát attól, hogy a középszinti követelmények közül kikerült a szkaláris szorzat, az egyenes normál és irányvektorának fogalma, és lényegében minden, ami igazán bonyolult számításokat igényelt volna. Viszlát bonyolult képletek. Na de akkor mi maradt? Lényegében az egyenesnek az az ymx plusz b alakja, amit már általános iskolában is tanultál. Igen, jól hallod. Ezzel a tudással már önmagában megvan 2-3 laza pontod. Ez szinte ajándék. Nézzünk egy tipikus feladatot, amit imádnak kérdezni. Egy pont rajta van-e az egyenesen? A megoldás tényleg gyerekjáték. Fogod a pont x és y koordinátáját, behelyettesíted az egyenes egyenletébe. Ha kijön az egyenlőség, akkor a pont rajta van, ha nem, akkor nincs. Kész, ennyi. És akkor most jöjjön a leghatékonyabb fegyverünk, a vizsga legfélelmetesebb része, a végtelennek tűnő szöveges feladatok ellen. Ezzel a módszerrel bármilyen szörnyeteget meg tudsz majd szelídíteni. Erre a technikára van egy zseniális metafora. A kérdés nagyon egyszerűen hangzik, de a válaszban ott rejlik a siker kulcsa. Szóval, hogyan lehet megenni egy elefántot? A válasz pedig éppen ilyen egyszerű és hatásos, feldarabolva. Nem egyszerre próbálod meg befalni az egészet, hanem apró falatonként, lépésről lépésre.
És ezt hívjuk a szeletelős technikának. Amikor egy hosszú, több részes feladathoz érsz, fogj egy üres lapot, és takarj le mindent, kivéve az A feladatrészt és a hozzátartozó szöveget. Koncentrálj csak és kizárólag erre az egyetlen falatra. Old meg! Utána jöhet a B rész, a legfontosabb. Ezek a részek sokszor teljesen függetlenek egymástól, szóval ha az egyik nem is megy, a másiknél simán sikerülhet. Látod, a pánik helyett egy tudatos tervre van szükséged. Nézzük meg, hogy áll össze mindez egyetlen, egységes, és ami a legfontosabb, működőképes stratégiává. Térjünk is vissza a két úthoz. Az egyik oldalon ott a kapkodás, csak sodródsz és reménykedsz a legjobbakban. A másikon viszont ott a stratégia, te irányítasz. Felismered, hogy a függvényes feladat valójában egy sima egyenlet. Kihasználod, hogy a geometria mennyivel egyszerűbb lett, és a szeletelős technikával magabiztosan mész át a leghosszabb feladatokon is. Szóval a kulcs a te kezedben van. A siker nem a szerencsén múlik, hanem a stratégián. A tudás, hogy felismerd a könnyű pontokat, és a technika, amivel kezeld a nehéznek tűnő feladatokat, most már a zsebedben van. A kérdés már csak az, te melyik utat választod.